Sziasztok, én Ervin vagyok, üdvözöllek a csatornámon, és az utolsó Irány a Madrid blog sorozathoz érkeztünk el. Ez egyébként már a 8., egyben ahogy mondtam az utolsó is lesz. Hogy őszinte legyek, egyébként a legelső rész feltöltése után nem gondoltam volna, hogy el fogok idáig jutni, de itt vagyunk, és ebben a videóban pedig azt fogom nektek megmutatni, hogy hát lényegében hogyan találtunk lakást Madridban, magáról az egész lakáskeresésnek a folyamatát fogom nektek bemutatni. Amit nagyon fontos tudni, hogy ez mind szubjektív és saját tapasztalatok. Úgyhogy nézzük is meg akkor, hogyan alakul a lakáskeresés Madridban. Éppen itt vagyunk a belvárosban, és mászkálunk össze-vissza, mert a mai nap körülbelül 5 időpontunk van lakásokat megnézni. Nagyon sok tapasztalatot szereztünk egyébként itt az elmúlt napokban, vagy héten, vagy hetekben, nem nincs teljes 2 hét, másfél hete vagyunk körülbelül itt, de minden egyes nap megyünk minimum egy lakást megnézni, de általában egyébként 2, vagy 3 is akár. Most például ma nagyon besűrítettük a napot, az egyik reggel 11-re volt, a másik az délután 1, most volt egy 3 óra 45 perckor, a következő az 5 órakor lesz, és utána van egy 7 órakor még. A szabadidő az egyik legfontosabb dolog lesz, ugyanis nem 1, nem 2 és valószínűleg nem 3 lakást fog megnézni. Hogyha szerencséd lesz, és én kívánom, hogy szerencséd legyen, akkor lehet, hogy össze fog jönni nagyon hamar, de nekünk rengeteg lakást kellett megnézni, és ahhoz, hogy ezeket a lakásokat meg tudjuk nézni, rengeteg szabadidő kell. Ami nagyon fontos az az, hogy gyorsan reagálj az egyes üzenetekre, a visszajelzésekre vagy az ajánlatokra. Szerintem ezek mindig bizalmat sugároznak, vagy legalábbis azt mutatják, hogy tényleg érdeklődsz a lakás felől. És ez azért fontos egyébként, mert nagyon nagy a kereslet. És amikor azt mondom, hogy nagyon nagy a kereslet, akkor arra gondolok, hogy egy hölgy mondta, aki kiadta lakását, és telefonon keresztül beszéltünk vele, hogy 2,5 óra alatt körülbelül 165 hívása érkezett, tehát hogy ő le is szedte egy idő után az applikációról a lakásnak a hirdetését. Egyszerűen ő csak kiválasztott egy pár embert, akivel ment a következő fordulóba, akinek lényegében megmutatta a lakást, és akkor ő már csak azok közül választotta ki a neki megfelelő személyt, ugye, akinek majd kiadja a lakást. És ugye, ahogy mondtam, rengeteg lakást néztünk meg, és egész gyors tempót diktáltunk magunknak egyébként itt a lakások megtekintésével kapcsolatban, és a legelején egyébként nagyon-nagyon sokszor éreztük magunkat szomorúnak, mert hiába néztünk és mentünk rengeteg lakást megnézni, hiába éreztük többször is azt, hogy kölcsönös a szimpátia, a végén nem minket választottak. Egy idő után, amikor már ezt megtanultuk, akkor jobban tudtuk ezeket a helyzeteket kezelni, vagy az érzéseinket kezelni, de az elején azért egy jó párszor ért minket csalódás emiatt. Igazából az összes dokumentummal rendelkezünk, viszont még így is annyian nézik meg a lakást, hogy körülbelül úgyis a főbérlő vagy az ügynökség fogja eldönteni azt, hogy kinek a legmegfelelőbb a profilja. Egész gyorsan, hamarabb sikerült munkát találnom, mint lakást. Én attól jobban féltem egyébként, és így most valahogy így megfordult a dolog. Viszont, hogy aláírtam tegnap az ajánlatot, még a szerződést nem kaptam meg. Mai nap már úgy mentünk a lakásokat nézni, hogy nekem is van munkám, úgyhogy szerintem ez mindenképpen dob a dolgom. Nagyon-nagyon sok ember hívja mindig a lakásokat, hogy meg szeretnék nézni, úgyhogy hát emiatt nehezebb hozzájutni, viszont nem lehetetlen, csak nehéz és fárasztó, de ja, csináljuk és haladunk. Minden esetre egyébként a munka az egy nagy löketet adott nekem, és nagyon-nagyon feltöltött. Nyilván a profil szempontjából is tök jó, hogy most már úgy tudunk oda menni, hogy van egy ajánlatom, és azt tudom mondani, hogy én is fogok dolgozni. Meg hát azért megnyugvás az, hogy most nem kell emellett, hogy minden egyes nap megyünk és nézzünk dolgokat, még órákat töltenem azzal, hogy még munkákra jelentkezek. Mindenképpen nagyon-nagyon örülök neki, és szerencsésnek gondolom magam. És ugye említettem a videóban is, hogy minden dokumentumunk megvolt, itt többes számban beszéltem, nekem még egyébként akkor nem volt munkaszerződésem, tehát hogy itt leginkább egyébként Angelre gondoltam, de hogyha közösen béreltek mondjuk lakást, és az egyik személynek megvan az összes kellő dokumentuma, akkor lényegében ez nem jelent problémát. A mi esetünkben az a lakás, amiben most vagyunk, ez az Angelnek a nevén van, ugyanis amikor még a szerződést kötöttük, akkor nekem csak egy ajánlásom volt a munkából. De milyen dokumentumokra van szükséged? Legyen egy telefonszámod, egy spanyol
telefonszámod, amit arra fogsz használni, hogy felvedd a kapcsolatot ezekkel a lakásokkal. Nehéz egyébként behatározni az, hogy melyek azok a konkrét dokumentumok, amelyek szükségesek, ugyanis rengetegszer volt olyan, hogy egyes helyeken más feltételeket szabtak, más dokumentumokat kértek, szóval ez a legtöbb helyen egyébként változó volt, de volt 2 dolog, amit mindenhol kértek, az egyik ilyen volt természetesen a lakásszerződés, illetve a banki kivonat. A munkaszerződés esetében fontos az, hogy legalább 1 éves munkaszerződésed legyen, és ami még jobb lenne, hogyha ez egy határozatlan idejű munkaszerződés lenne, tehát nem az van, hogy mondjuk egy fél éves vagy 1 éves munkaszerződésed van. Az is fontos, hogy legyen 3 havi banki kivonatod, amivel lényegében tudod igazolni nekik azt, hogy ettől a cégtől, amelyet te is megmutattál nekik, akikkel szerződésbe vagy, hogy érkezik minden hónapban tőlük a jövedelmed. Illetve nyilván ezzel kapcsolatban arra is kíváncsiak, hogy mennyi a jövedelmed, és hogy ez alapján ki tudod-e fizetni a lakást majd. Mi a lakáskeresés során egyébként az Idealista nevű applikációt használtuk, több ismerősünktől is hallottuk, hogy megbízható, soha nem utalunk előre pénzt, akármennyire legyen fontos egy lakás, addig, ameddig nincsen lepapírozva, nem mész el megnézni a lakást, addig természetesen nem utalunk senkinek semmit. Ami fontos még az Idealista esetében az, hogy használjatok szűrőket, nagyon-nagyon sokat tud segíteni, és meg tudja könnyíteni a dolgotokat. Hát igazából van nekünk egy filter, ahol bejelöltük, hogy melyek azok a környékek, amelyek érdekelnek minket, mi az az árkategória, amiben mi nézelődünk, be lehet állítani értelemszerűen a lakásnak a nagyságát, stb. És amikor nyilván találsz egyet, ami tetszik neked, akkor felveszed velük elsősorban a kapcsolatot, megpróbálod őket hívni, mert ugye kapom az értesítést, amint kijön egy új lakás, rögtön megpróbáljuk hívni, akkor vagy foglalt, vagy nem veszik fel, mert mindenki hívja őket. Általában ilyenkor vagy vissza szoktak hívni, vagy már az applikáción belül ki van írva, hogy WhatsAppon kell velük felvenni a kapcsolatot. Ilyenkor felveszed velük a kapcsolatot, vagy telefonálsz, sikeresen eléred őket, és feltesznek általában egy pár kérdést. Hányan szeretnétek költözni, van-e kisállat, van-e munkátok, van-e szerződésetek, nagyon-nagyon gyorsan pörög. A legtöbb lakás olyan volt, hogy már holnap tudnánk költözni, tehát hogy ők, amint kiválasztják az embert, felveszik vele a kapcsolatot, akikkel szerződést kötnek, őt még megvárják, és utána pedig értesítik a többieket, hogy már alá lett írva a szerződés, és ne várj tovább. Volt olyan is, hogy amire odaértünk, hétvégén reggel felébredtünk, 10-re volt az időpont, amire odaértünk, addigra már kiadták, és csak ott tudták nekünk elmondani személyesen, hogy már megnézni se tudjuk. Úgyhogy vannak sztorik és vannak esetek, de ennyire gyors a piac. És akkor beszéljünk a különböző problémákról, vagy az igényekről, ugyanis hát az nagyon jellemző volt, hogy ahány lakást mentünk megnézni, ahány emberrel beszéltünk, mindenkinek különböző igényei voltak. Azt hiszem a legelején történt, hogy hiába volt Angelnek meg a munkaszerződése és a banki kivonat, a 3 havi banki kivonata, mivel Magyarországról érkezett a fizetése a bankszámlájára, a magyar bankszámlájára, így lényegében ebbe is belekötöttek, és azt mondták, hogy mivel nincs 3 havi keresete, ami Spanyolországból érkezne, így lényegében nem tudjuk kibérelni a lakást. Volt egyébként egy olyan is, hogy a tulajdonos azt kérte, hogy valaki vállaljon értünk kezességet, ugye ez azt jelenti, hogy ha beköltözünk és valami probléma van a lakásba, vagy nem fizetjük ki a lakbért, akkor a kezes vállalja értünk a felelősséget, úgyhogy ezt is skippeltük és mentünk a következő lakást nézni. Amit egyébként fontos lehet még tudni az, hogy vannak olyan lakások, ahol a bérleti díj nem haladhatja meg a fizetésednek a 30%-át. De mit is jelent ez? Hogyha az egyik fél a háztartásban keres 1000 eurót, a másik pedig 1500-at, akkor ketten 2500 eurót kerestek, és ennek a 30%-a pedig 750 euró. Ez azt jelenti, hogy ebben az esetben olyan lakást tudnátok kibérelni, amelynek a havi bérleti díja maximálisan 750 euró. Aztán itt van persze természetesen a kaució, hát ezt tudjátok, hogy milyen. Ami fontos lehet itt, hogy nagyon sok esetben használnak lakásközvetítőt lényegében, és van egy új törvény, ez körülbelül szerintem egy ilyen 2 éve hozták be Spanyolországba. Ennek a neve egyébként a Ley de Vivienda, ez a lakhatási törvény, és hát kimondja azt, hogy hosszú távú lakásbérléseknél az ingatlan közvetítői díjat a bérbeadónak kell megfizetnie. Tehát, hogy nem te fizeted ki az ingatlan közvetítői díjat, hanem ezt lényegében a tulajdonosnak kell kifizetnie. Ez a törvény egyébként már akkor hatályba lépett, amikor mi a lakásokat néztük, viszont rengetegszer találkoztunk olyannal, hogy ezt a díjat is egyébként a bérlőknek kellett volna megfizetnie. És persze itt még a problémáknál hát felmerülhet a nyelv
nyelvi probléma, vagy a nyelvi nehézségek lényegében. Hát én abból a szempontból szerencsés voltam, hogy Ángel beszél spanyolul. Én amikor ide költöztem, akkor nem voltam olyan szinten, hogy megértsek és le tudjak egy normális konverzációt folytatni valakivel spanyolul, úgyhogy ebből a szempontból én nagyon-nagyon szerencsés voltam. Na de repüljünk is vissza a videóba. Ezen a felvételen egyébként éppen az ismerősünknek az erkélyén voltam kint, éppen videót készítettem, amikor Ángel kijött és közölt velem egy jó hírt, mégpedig azt a jó hírt, hogy kapott egy szerződés tervezetet az egyik lakástól, amit valószínűleg a hétvégén mi is átolvasunk, és a következő héten majd alá is tudjuk írni. That's on Monday we can go to sign the contract. She will send it to us before so we can read the contract and everything is okay, and she asks me when we want to move in. But from Monday should be ready. Oh my god. It might be this baby. Oh my god! So it means that we have a flat. Nagyon sok mindenre gondoltam volna, de arra, hogy most jön nekünk egy üzenet ezzel kapcsolatban, na azt nem gondoltam volna. És ahogy mondtam, igazából több lakásra is várunk, de nyilván arra fogunk menni, ami biztos. Néztünk már bútorozottan is lakásokat, anélkül is, azzal is, tehát hogy minden már opció volt. De ez most egy éppen olyan lakásról van szó, amit még múlt héten vasárnap néztünk meg, szerdán tegnap küldték el az ügyvédnek a papírokat, és kb. Szerintem most jelzett vissza nekik az ügyvéd, úgyhogy ezért vették fel velünk rögtön a kapcsolatot. Hétfő dél van, és megyünk egy lakást nézni. Én csak gondoltam, bejelentkezek ennyit, hogy elmondok, és majd a későbbiekben elmagyarázom, hogy mi történik, vagy mi történt, de úgy mentem aludni, hogy yes, meg szombaton is egész nap úgy voltunk, hogy yes, és aztán jött egy-két üzenet, ami egy kicsit megváltoztatta a dolgokat. Szóval nagyon úgy tűnik, hogy megkaptunk egy lakást, de nem azok közül, amit eddig néztünk, ezt ma láttuk először. A sztori az úgy volt, hogy egy közvetítő irodán keresztül találtunk egy lakást, ami bútorozatlan volt, és el is mentünk megnézni. Nagyon-nagyon-nagyon jó volt. Egyébként ez azon a részen van, ahol most is lakunk, tehát hogy nagyon-nagyon közel van. És a lakás ez egyébként nagyon-nagyon jó volt. Tényleg az elosztása nagyon-nagyon tetszett, a fényes volt, a szobák jól el voltak osztva, csak bútorozatlan volt. Mi meg úgy jöttünk ide, ugye, hogy még a dobozaink sincsenek itt, még azok mind Budapesten voltak akkor. Egyszerűen már úgy gondoltuk, hogy jó, hogyha nem jön össze olyan lakás, amit mi szeretnénk, akkor adjunk egy kicsit lejjebb, vagy változtassunk egy kicsit, de előbb-utóbb muszáj lakást keresnünk, mert azért elég nagy teher nehezedett ránk. Ugye ismerősünknél laktunk, és persze egy hetet ott vagyunk, 2 hetet ott vagyunk, de azért hosszabb időt nyilván te sem töltenél el ismerősödnél senki másnál. És hiába tetszett nekünk a bútorozatlan lakás, azt hiszem a következő nap kaptunk is egy hívást, hogy a lakás tulajdonos ő lényegében mást választott, viszont az ingatlan közvetítősök mondták, hogy van nekik egy nagyon-nagyon hasonló lakás, ugyanezen a területen, amit még egyelőre nem mutattak meg senkinek. Hogyha érdekel minket, akkor el tudunk menni és meg tudjuk nézni azt a lakást. Szóval hiába próbáltuk a legelején saját magunk megoldani az egészet, lényegében a legvégén egy közvetítői iroda segített nekünk ezt megoldani. Ennek a közvetítői irodának pedig a Technokása a neve. Nekünk egyébként csak jó tapasztalataink voltak velük, de tényleg egyébként nagyon kedvesek voltak, nagyon világosak voltak, és tényleg nem volt semmi rejtett költség, nagyon jó tapasztalatunk volt velük, zökkenőmentes volt az egész. Nagyon tetszett, szerintem eddig ez a top 3-ban benne van, ami tetszett. Nekem egy kicsit drágább volt, mint a többi, egy minimálisan, de úgy voltunk vele, hogy igazából ennyi idő után most már belefér, nem kell fizetnünk az agency fee-t, ami ugye egy havi kaució lényegében, mert a főbérlő fizeti, a tulajdonos fizeti, úgyhogy ez nagyon jó dolog. Aláírtunk egy szerződést, egy ilyen, hogy átadtunk nekik egy havi lakbért, tehát hogy egy havit kifizettünk nekik, és így biztosították azt, hogy nem mutatják be több embernek a lakást. Mi láttuk ezt most először, a mai nap még fel se volt töltve sehol, úgyhogy igazából kifizettük az egy havi előleget, holnap utánra elkészül a szerződés az adatokkal,
és ha minden rendben megy, akkor szerdán fogunk költözni, de ez már biztosabb, mint az előző. Nagyon-nagyon sokat vártunk erre, és 3-szor volt az, hogy igen, nem, és 3-szor voltunk úgy, hogy yes, végre van lakás, nincs lakás. Még közel sem vagyunk ott ahhoz, hogy aláírjuk a szerződést. Ja, úgyhogy egyszer fent, egyszer lent, de most már remélem, hogy fent fogunk maradni, mert hogyha már a lakás megvan, akkor a munkák rendben vannak, akkor tényleg igazából meg vagyunk mindennel, de kemény, még mindig kemény, még igazából most sem hiszem, akkor fogom elhinni, most már azt tanultam ebből az egészből, hogyha ott leszünk, aláírjuk a szerződést és benne leszünk a házba, akkor el fogom hinni. Aláírta a tulajdonos a szerződést, igazából elküldték nekünk, úgyhogy szerda délután voltunk megegyezve, hogy elmegyünk és aláírjuk a szerződést. Egyébként ez tök jól jött ki, hogy pénteken megkaptuk az ajánlatot, rögtön el is mondtam kamerába, mert ez egyébként többször megtörtént előtte már, és ugyanígy nagyon boldogság volt, és aztán pedig nagyon lent voltunk, de szerintem így az elmúlt időszak ez teljesen jól mutatta azt, hogy mennyiszer éreztem azt, hogy igen, most már valószínűleg ott vagyunk, hogy ez meg lesz. Szóval, most elkészültünk otthon, és jönk az ügynökség irodájába, ott valószínűleg aláírjuk a papírokat, megkapjuk a kulcsot, szerintem fogunk találkozni a főbérlővel is, megkaptuk a szerződésnek a tervezetét, még egy-két dolgot ott javítottak benne, de egyébként mindent jóvá hagytunk, úgyhogy most már igazából csak azért megyünk, hogy aláírjuk, megkapjuk a kulcsot, és megyünk a lakásba. Úgyhogy tök izgatott vagyok, tök nagyon-nagyon jól aludtam. I think somebody has a flat. How do you feel, mi amor? Good. It's so weird because it built up to this moment for weeks, you know? Yes. And it feels weird like to finally get in. It was easy. It was easy. It was so easy. It's Wednesday and we saw the flat Monday afternoon. We already signed the offer, like the papers. And now, 1.5 days later, we are here and we have the key, we have the flat. I mean, technically we have the flat, we haven't tried it yet. Yeah. Szóval ez itt a nappali, van egy kis asztalunk, egy ilyen kanapé, itt van az étkező rész lényegében, erre van a hálószoba, erre van a fürdőszoba, és mind a két oldalról meg lehet közelíteni a fürdőszobát innen is és onnan is. Ilyen kis mini előszoba lényegében, ahol lehúzod a cipőt, stb. És ez pedig a konyha. Megoldottunk mindent, amit szerettünk volna, már tényleg csak a munkában az utolsó papírjaim vannak, még elintézni egy-két dokumentumot, és szerintem mondhatni, hogy teljesítettük azt, amit szerettünk volna, egész jó idő alatt. Ezért nem győzök egész hálásnak lenni magunknak is, hogy ezért fel voltunk készülve, de a sorsnak is, meg mindennek, hogy így alakult tényleg. Most még egy kicsit chillezünk itt, szerintem beszélgetünk, egy kicsit feldolgozzuk, hogy végre itt vagyunk, és utána pedig elmegyünk majd a bőröndökért. Mai nap még megérdemel egy ünneplést. Nagyon jól fogjuk magunkat érezni. Nagyon tetszik ez a lakás, és ketten vagyunk végre a saját lakásunkban, úgyhogy ennél több igazából nem is kell. That's the name of the game. Jeez. Ja, szóval ennyi lett volna mára. Jó éjszakát! It's like a spring. Kind of. I see. And this is tuna. Most végeztem éppen, és kaptam egy e-mailt, megérkeztek a csomagok, de azt nem gondoltam volna, hogy ma megkapjuk, és Angelnek írtam, hogy kaptam egy üzenetet, egy e-mailt, hogy ki vannak szállítva, mondom, lehet, hogy rossz cím, vagy valami történt, és ő megírta nekem, hogy hát vagyis, hogy meglepetésnek akarta majd mutatni nekem, de én voltam megadva a címzetnek az e-mailbe, úgyhogy én is tudtam róla. Most értünk haza, de még le se öltöztem, de már itt rögtön elkezdtem nézegetni a
a dobozokat. De itt vannak a festményem is megérkezett, és Ángel közben itt átrendezte a dolgokat. Mi az EcoParcel nevű céget használtuk, akik eljutatták az összes dobozt lényegéből Budapestre, egészen Madridba. Én szerintem meg fogom nézni a telefonomba, hogy pontos információkat mondjak nektek, de mi 6 dobozt hoztunk, volt benne egyébként az egyik dobozban volt egy nagy tévés, tehát hogy lényegében törékeny dolgok is voltak benne, a többi dobozban nagyon sok mindenféle dolog volt. Voltak olyan dobozok, amelyekben ruhák voltak olyan dolgok, amilyen elektronikai dolgok voltak, szóval ilyen nagyon-nagyon vegyes volt az egész, de az összes doboz, ami megérkezett, az épségben érkezett meg, és tényleg nem volt rá panaszunk. Ide be fogom tenni, hogy ennyibe került az összes doboznak a szerszállítása, és ennyi napon belül érkezett meg hozzánk. De egyébként tényleg nekünk csak pozitív tapasztalataink voltak az EcoParcellel, és szerintem, hogyha a jövőben költözésre kerülne sor, akkor szerintem őket választanám. És srácok, elérkeztünk a videónak a végéhez. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, hogy végignéztétek, hogyha tetszik a videó, akkor kérlek dobj egy lájkot, írj nyugodtan kommentet, mindig mondom, imádok kommentet olvasni, itt vagyok és válaszolok rá, hogyha pedig szeretnél még több videót látni, akkor kérlek iratkozz fel a csatornámra, és ennyi lettem volna mára. Köszönöm még egyszer, hogy itt voltatok. Sziasztok! Set my sights on a new horizon. City buzz where the sun is rising. Madrid's arms hold the life I'm chasing. A brand